A karcagvárosi önkormányzat döntött a muzeális intézmények szakmai támogatása Kubinyi Ágoston program című pályázaton való részvételről. Az emberi erőforrások minisztere a belügyminiszterrel és a pénzügyminiszterrel egyetértésben pályázatot hirdetett a magyarországi 2020 évi központi költségvetésből az alábbi címbeli támogatásra. A pályázatnak célja: központi költségvetési forrás biztosítása az önkormányzati fenntartású muzeális intézmények szakmai támogatása érdekében. Pályázati célok: a múzeumok szakmai támogatása, állandó kiállítás előkészítése, létrehozása, állandó kiállítás teljes körű felújítása vagy korszerűsítése, a közösség számára eddig nem hozzáférhető műtárgyak bemutatása, közérdekű muzeális gyűjtemények, valamint közérdekű muzeális kiállítóhelyek szakmai támogatása, a tárgyi és szellemi örökség széles körű bemutatása, így különösen állandó kiállítások megvalósítása és felújítása, infrastruktúrális fejlesztések, így különösen a kiállításoknak, gyűjteményeknek helyet adó biztosító épületek állagvédelmi felújítása, valamint a humán komfort feltételeinek javítása. Szakmai támogatásban az a települési önkormányzat részesülhet, amely a támogatási kérelem benyújtásának időpontjában működési engedéllyel rendelkező muzeális intézményt tart fent. A támogatás formája a pályázaton visszanemtérítendő költségvetési támogatás igényelhető. A támogatás mértéke nem haladhatja meg a 4 millió forintot. Az UNEGM rendszerben rögzített és letöltött adatlapot és a további dokumentumokat elektronikus hitelesítéssel ellátva elektronikus úton kell benyújtani a személyre szabott ügyintézési felületen keresztül a kincstár területileg illetékes szervezetéhez. A támogatás felhasználásának végső határideje 2021. december 31. A György István Nagykun Múzeum, továbbiakban múzeum, Jókai úti tájházában a lakóépületből és jellegzetes karcagi sütőházból álló kiállítóhely tekinthető meg. A sütőház nádtető szerkezete felújításra szorul. Újra kell nádazni, míg az épületen belül a kemence felújítása tovább már nem használható. Az elnyert támogatási összeg függvényében a tapasztásra, meszelésre és járda felújításra is sor kerülhet. A címbeli pályázat lehetőséget biztosít az épület állagvédelmi felújítására. A pályázat benyújtásához szükséges szakmai dokumentációt dr. Nagy Molnár Miklós igazgató készíti össze. A karcagvárosi önkormányzat képviselőtestülete az alábbiak szerint döntött. A képviselőtestület egyetért és támogatja a karcagvárosi önkormányzat a múzeális intézmények szakmai támogatása című pályázatra bruttó 4 millió forint visszanemtérítendő támogatásra begyújtsa a pályázatát. A képviselőtestület utasítja a György István Nagykun Múzeum igazgatóját, hogy a pályázat benyújtásához szükséges szakmai dokumentumokat határidőre készítse el. A képviselőtestület felkéri a karcagi polgármesteri hivatal jegyzői irodáját, hogy határidőre nyújtsa be a pályázatot. A képviselőtestület felhatalmazza Gyurcsák János polgármester helyettes alpolgármestert, hogy a határozat egyes pontja szerint pályázati eljárással kapcsolatos dokumentumokat, szerződéseket és az ahhoz esetleges szükséges módosításait aláírja.